Sziasztok, Kati vagyok, és a Peléről fogok ma nektek mesélni. A nagy Peléről. A Glizglizről, a nagy Peléről! Magyarországon három pelefaj él, ez a nagy pele, a magyaros pele és az erdei pele. Ebből a nagy pelével lehet nálunk itt a budakeszi vadaspában találkozni. Nagyon könnyen felismerhető helyes kis rágcsáló, ahogy szokták mondani, ő a mókusnak az éjszakai megfelelője. Mint rágcsáló is elsődlegesen azért különböző növényi eredetű táplálékokat eszeget, ebbe benne van a különböző gyümölcsökön át, a tölgymag, bükkmag, meg a bogyósok, levelek, kéreg, elég sok mindent elfogyasztanak, és hát azért a csontéja sokat diót, mogyorót is szívesen elropogtat. Na most fontos is neki ez, mert hogy ezekbe a dió mogyoróba, zsíros, kalóriadús ételekbe találja meg a téli államra szükséges energiát. Szüksége is van erre a kalóriadús táplálékra, ugyanis általában olyan 5-6, akár 7 hónapon át is alszik októbertől március-áprilisig, innen is ered például a német neve Siebenschlafe, azaz étalvó, hogyha jól ejtettem. Én inkább angolos vagyok, az angol neve pedig dormeus, azaz alvóegér. És van egy érdekes spanyol mondás is, ami úgy szól, hogy alszik, mint a pere. Arról már volt szó, hogy mit növel meg, ez esetben a testtömegét ugye télire, viszont van, amit lecsökkent, konkrétan például a szívverését, átlagosan percenként 450-et ver a szíve, viszont téli állam alatt ez 45-re csökken le. Magyarországon több elnevezése volt régen, például Pöllének, vagy akár Pilimókusnak is hívták. Védett állatról van szó, Magyarországon jelenleg az eszmei értéke 50 000 forint.